Szia, Gábor vagyok, Laci! Szia, Laci vagyok. Szia, köszönj eljöttél! Miért nincs kedvetek beszélgetni? Nem, mert nem vagyunk még teljesen részegek, sajnos. Basszátok meg! El tudjuk játszani a számokat, ahhoz kellett némi alkohol, de éppen ezért egyszerű számokat írtunk el. Saját részemről ilyen feszültséglevezetésképpen képzelem el a koncertjeinket, arra elég jó. Kísérleti zenekar voltunk, mert kíváncsiak voltunk, hogy mi jön ki belőlünk ittasan. És ez lett belőle. Sajnos a Kárpátia név már foglalt volt. A Románia zenekar megpróbálja pofádba verni az életérzést, amikor bíbor kabátodban egy 1300-as Dacia-val végighágsz Románia kietlen útjain. Így mutatkozik be Bandcamp oldalán a Salgó Tarján és Csömöri srácokból álló Románia, ami idén tavasszal mutatta be ingyen letölthető első lemezét. Tényleg azért Románia a zenekar neve, mert elmentünk egyszer régen egy másik zenekarra turnézni, jól éreztük magunkat, és akkor legyen Románia. Írjunk ilyen nagyon egyszerű számokat, hogy részegen is elő tudjuk adni őket, mert hogy ez poén. Aztán úgy elhatároztuk egyszer, hogy csináljuk ezt. Kimentünk így ketten, aztán nagyon berúgtunk. Akkor született két, ne bántsd a román, meg a szanság. Többiek még szoktak inni koncert előtt, én mostanában már nagyon nem, mert valahogy nekem már sokkal jobb az, hogyha adunk egy jó koncertet, mint hogy részegen azt sem tudom, hogy mi volt, mert hát az nem kevésszer volt. De nem attól írunk számokat, mert én ideges vagyok, nem attól írunk számokat. Nem, azok csak úgy megtörténnek, mert unjuk az eddigieket. Elhagytam az agyamat Románia koncerten! Van itt Csömör, én gyöngyösi születésű vagyok, ők meg salgótarjai születésűek is, ott töltötték az életük nagy részét. Paraszt vagyok című számról, mesélj egy kicsit. Hallgattam ilyen paraszt rock zenéket régen. Persze, refrén, egy hang vagy max 2-3, és akkor ledarálni ezt a hülye szöveget, és akkor ennyi. Nincs sok ambíció. Nagy csomó zenekarnak van ambíció, hogy most én dühös vagyok, most kiéneklem magamból, most én tök pozitív vagyok, most meg akarom váltani a világot, most üzét akarok, most a csöveseknek szájába akarom adni a krumpli főzeléket, de itt nincs, ez csak úgy van. Senkinek a szájában nem akartok semmit se adni? De. Neked kell a működmény, meg sör nélkül nem működöm, mert én egy paraszt vagyok. Kacok, elhagytam a telefonomat, Alcatel, ilyen gecigagyi, még kamera sincsen rajta. De itt van a pénz is a színpadon. Egyik barátom külföldön román lányoknak mutogatta a lemezünket, de a román lányoknak nagyon nem tetszett, mert ők csak annyit fogtak fel belőle, hogy a lemezborítón van két majom és egy Románia felirat. Abban a kis kulturális közegben, ahol mozgunk, ott általában, szóval a zenénk úgyis csak olyanokhoz jut el, akik értik a tréfát Magyarországon belül. Megint elhagytam az alkatelemet, kitaláltam meg. Románok kérdezték, hogy
miért Románia, és akkor leírtam néhány punk hülyeséget, hogy a skinhead-ek ellen, meg minden, ez mekkora izé fricska az orrukra, de hát én ilyesmire nem is gondoltam amúgy, hogy most Románia a zenekarnév, és ez probléma lehet. De hát nekik ez a válasz elégséges volt. Igazából Kele Gabi, aki nincs itt, mert hiú, mert szégyellős, ki egy nagyon jó gitáros, Dömbiedben volt gitáros, szerintem azóta van ez így. Tehát ha láttál volna minket egy éve, hát inkább másfél éve, akkor hárman azért elég rosszak voltunk, tehát... Igazából Románia volt a kedvenc zenekarom, mielőtt csatlakoztam. És hát egy közös koncertünk volt, és nagyon-nagyon jó fejnek tűntek. Érdekesebb zenét csináltak, szerintem. De mitől érdekes? Hát ösztönösebb volt, és hát én igazából ilyet előtte nem hallottam itt Magyarországon. Nem tudom hány koncerten játszottam életemben, de amióta egy Kele Gabi tagja a zenekarnak, azóta addig sose voltam így elégedett, aztán így valahogy átment. Egy-két koncert után már azt mondtam, hogy jó volt. Lehet. Tehát azt is tudom mondani, hogy jó. És ez jó érzés. Tehát, hogyha van egy szar zenekarod, de a haverjaiddal csináld, akiket tényleg jó érzed magad, az egy jó dolog, de ha működik is a dolog, akkor az meg nagyon jó. Nincs is ennél jobb. Vodka. Köszönjük szépen!